műsorunk is folytatódik a Color Live, itt a Color TV-ben. A második kis programpontunkkal, vagy a második beszélgetős blokkal, ami a tavaszi nagy takarítást érinti itt Kazincbarcikán, a vendégem pedig Rabina János, közterületi részlegvezető, a Barcika Park Nonprofit Kft. Képviseletében. Üdvözlöm. Én is üdvözlöm, köszöntöm a nézőket, és köszönöm a meghívást. Tavasz van, ezt azt gondolom most már kimondhatjuk talán, visszavonhatatlanul, vagy legalábbis úgy néz ki, ugye? Hát azért a hosszabb távú előrejelzés még március 15-től még rosszak a tér, de így van, eljön a tavasz, eljött a tavasz, és igen, tehát a takarítás. Ideje is eljött, hát hiszen mindenki a saját otthonából, udvarából, hogyha kiindul, én is kimentem már az udvar, és összeszedtem, nem tudom, pár olyan dolgot, aminek nem kéne, hogy ott legyen. Nyilván ez az elvárásunk a közterületekkel is. Munkánk több részből áll. Az egyik része az, hogy a gépeket átszereltük a ősz végén, tél üzemmódba. Most ezeket a gépeket szépen visszaállítjuk arra, hogy a tavaszi nagy takarításban, illetve utána a fűnyírásos történetben részt tudjanak venni. Ez az egyik feladatunk. A másik például az, hogy elsőre, hogy jön az új évünk, és ezekre a növényeket megrendeljük. Egy részét megrendeljük, a másik részét továbbra is elő fogjuk állítani, fel fogjuk nevelni a kinti mezőgazdasági fóliába. Mikor a növényeket már biztosítjuk, hogy meglegyenek nekünk majd a nyára, ez legyen évelő, egynyári növények, cserjék, vannak egyes területeink, amiket már most megvan, hogy mi fogunk beültetni. Ez a BVK lakótelepen kialakított új kis park például, tehát erre is megrendeljük a növényeket, és szerintem 2-3 héten belül be is ültetjük ezeket. Hát ez még azért odébb van, tehát ez a tárlati történet, tehát akkor mi az, amivel most kell már elkezdeni foglalkozni? Most biztosan már látják a kedves lakók is a városba, hogy az őszi long erevézésén nagy százalékkal túl vagyunk. Egyes például a platánfa az, amelyik talán még március végén is hullajtani fogja a levelét, tehát ezekkel fogunk még találkozni. De tehát az őszi long erevézését nagy százalékkal letudtuk, elszállítottuk, készen van. Volt a másik, ami még most is egy kicsit folyamatban van, a szóróanyagnak az eltüntetése a városból. Nagy területen dolgoztunk eddig is, és ez is nagy százalékban készen van. De a szóróanyag maradékok az úton, vagy a kihelyezett tárolókból? Kihelyezettek már nincsenek, hanem a szóróanyagok a járdákról, utakról. Hát ez, amiket szoktunk látni, mondjuk, hogy összesepregetik adott esetben, és akkor ott a patka mellett meg szépen... Igen, illetve most már láthatnak egy gépet, amit beállítottunk, amelyik az utca szélét, járdákat megyen, és még az ott maradatokat összeszedni és elviszi. Aha. Tehát akkor ez nem csak mondjuk sepreget teszem azt, hanem be is gyűjti. Be is gyűjti, és utána ezt kiviszik a telephelyre. De ezzel már csak a maradványokat lehet, hogy a nagyobb mennyiséget is ez meg kell csinálni? A nagyobb mennyiséget összeszedtük. Aha. Tehát azt sikerült eddig a nagyon sok nagy létszámunkkal betakarítani, vagy összeszedtük, összesepeltük, elszállítottuk. Ez az, ami most már jelenleg a város területén található, ez az egészet össze tudja szedni. Aha. Ami még van. Ami még van. De akkor a nagy mennyiséggel ez nem tudna megbírkozni, mert akkor nyilván ezt csinálta volna már akkor is. Ezt nem tudom, hogy csinálni. Aha. Pedig ez mennyivel egyszerűbb lenne nyilván egy ilyen géppel végigfutni, vagy több ilyen géppel vastag anyagot nem tudja, tehát akkor nem tudja felszedni. Jó, hát akkor ez ugye pipa, akkor ezek a dolgok ezek megvannak. Illetve most már, és ez is zajlik, tehát ezt is láthatják már a kedves lakók a város területén. Elkezdtük a évelő ágyásainknak, cserjéinknek, két nyári ágyásainknak a rendbetételét. Felmérjük azt, tehát volt egy ősz végén egy visszavágási munkánk, most viszont ezt már véglegesítjük. Tehát lehúzzuk arra a nagyságra, amiből majd azt várjuk, hogy innen ki fog hajtani. Most már a télnek a kárait tudjuk, hogy mit fagyasztott el, ez a rózsánál nagyon jellemző, és ezeknek a visszavágása, összeszedése, és utána ezt is szépen eltakarítjuk, tehát folyamatosan megyen. Az Egressy úton láthatták, hogy a síkfóliát, amit a kőedényekre fölhelyeztünk, hogy megvédjük el a növényeket, leszedtük ezeket az ágyásokat szépen, szerintem a mai nap folyamán végig rendben van téve. Hát akkor haladnak a munkát, ez a lényeg.
viszont az meg még van, sőt még lesz és nyilván munka, amiben foglalkozni kell, ahhoz, hogy nyugvó pontra, mikor van a vége, amikor már azt lehet mondani, hogy na megtörtént minden, ami a tavaszi dologgal kapcsolatos, ez a virág kiültetéses rész után? Igen, hát akkor viszont már egy másik fel fogunk kezelni, hogy kezeljük a növényeket, amiket elültettünk. Hát az a locsolás. Tehát májussal majd jön azt, hogy hát most kiültetjük az egynyári növényeket. Itt egy picit meg is állapul, mert mondta, hogy valamit meg is termelnek. Hát ez nyilván abból fakad, hogy sokkal olcsóbb gondolom én megtermelni, mint megvenni ilyen nagy számban virágokat. Igen, egy nyári növényt is nevelünk meg, azt a muskátlit, amit láttak a kedves lakók a városba, nagyon 70-80%-ba állítjuk elő. És a muskátlit könnyű, hiszen azt mindenki tudja, hogy nem tudom, letöröm, ledugom és már nő, de lehet, hogy nem ilyen egyszerűen jó, működik hát azért, itt. Azért nagy üzemben nem így működik. De tehát mi állítjuk elő, és akkor utána a kiültetés után gondozással volt olyan szép, ami ennek láthatok az elmúlt években. Hát nyilván akkor az azt jelenti, hogy nem csak egyfajta locsolás van vízzel, hanem ott valamiféle tápanyag. Tápanyagot is kapnak a növények. Ja. Tehát így kezeljük. Attól tud az jobban kinézni, vagy dúsabb lesz egész egyszerűen. Igen. Aha. És említhet, hogy cserjéket is nevelnek, vagy akár ilyen kisebb bokrokat. Azt nevelni nem nevelünk, tehát azokat megvásároljuk, és akkor úgy... Úgy ültetjük. Az egyébként mennyire jellemző, hogy ezeket úgy cserélgetni kell? Mi tud vele történni? Ki szárad? Nagyon kevés százalékkal mennek ki a növényeink. Tehát az elmúlt időszak tapasztalatai alapján minimális veszteségeink vannak egy nyári növényeknél, évelő kiültetés után, illetve valószínűleg az időjárásnak köszönhető, tehát az elmúlt években azért fagykár miatt nem sok ment ki. Megyenki növényünk, sajnos amiatt, hogy átjárási történetek zajlanak a városban, hogy lerövidítjük az útjainkat. Átmennek a virágágásra. Igen, tehát itt, hogyha az OTP előtt gondolok, és a posta közti szakaszra, tehát ottan az a lakosok milyen. De hát akkor ezt nem lehet meg is csinálni, nem vagyok ebben a kérdéskörben otthon, hogy mondjuk ha az ott egy olyan rész, és tudjuk, hogy ez egy olyan rész, hogy akkor úgy ültetem a virágokat, hogy azt a kis csapást kihagyom, vagy teszek oda járóköveket. Nem és akkor eleve kialakítottam ott egy folyosót. Nem tehetem meg, mert nem vezethetem rá a gyalogost csak a zebrára. Tehát úgy, hogy most egy közútra rávezetni. Értem, tehát ott az útravizetnél az a kis ösvény, és azt nem szabályos. Tehát én nem tehetem meg. Megpróbáljuk valamilyen formába... Körbekeríteni az ágyást? Ezt lehetne, de ez már egy tervezési feladat, hogy most mi ottan egy valamilyen korlátrendszert bevezessünk. Ez nem... Ezt meg kell rendelni. Ez egy másik kérdés. Ez egy tervezés, ez egy másik. Ezért említettem meg, hogy talán biztos, tehát a lakosoknak a hozzáállása egy-két dolognál azért megköszönnénk, ha ezeket... Figyelembe vennék, és hogy tolerálják a virágás közepére. Az kidönti el, hogy mondjuk hová, milyen virág kerül, vagy milyen színösszeállításban van-e ebbe beleszólása ott lakóknak, hogy én azt mondom, mondjuk nem tudom, hogy szervezek erre egy ilyen utcagyűlést, és mi azt mondjuk, hogy nekünk ide már pedig kék virág kell. A főhelyeknél nincsen, tehát ezeket mi megtervezzük, és az alapján ültetjük ki. Azt, amit lecéloz, és ezt úgy hívjuk mi, hogy a lakosoknak a kis magánkertjei, amiket elég sok számban vannak a városban, sajnos gondot okoznak nekünk egyébként, mert akik ezelőtt több évvel érezték magukba az erőt, illetve azt a szépség iránt igényt, hogy most ezt a területet beültetik, művelik. De akkor ezt pontosítsuk, tehát nem a kerítéseken belüli terület, ez hanem az emeletes lakásoknál, amiket látunk, területek, tehát ez nem saját terület. Értem, igen. Tehát a társasházak melletti körülé. Ezeknek a művelésével vagyunk bajban, mert a lakosok már nem akarják művelni. Nekünk a művelési szisztémánk más, mint amit ők kitaláltak rá. Ezeknek az átalakítását javasoljuk, abban már benne vagyunk, hogy milyen formában alakítsuk át, hogy utána mi ezt egyszerűbben tudjuk kezelni. Jellemzően tehát a lakosok, ha jó ötlettel állnak elő, természetesen mindenre fogékonyak vagyunk, értük vagyunk, ezt a várost azért szépítjük. Úgyhogy... Visszajelzések egyébként jönnek, vagy hogy tudnak jönni egyáltalán visszajelzések? Ha én járok a városba és azt tapasztalom, megállítanak, hogy igen, szép és évek óta egyre szebb,
ez a városnak a területe, ez az egyik visszajelzés. Ugye 3 éven keresztül a Szép Világos Város mozgalmukban országosan, ami van, eredményeket értünk el, nem kis eredményeket. Tehát ez a külső visszajelzés. Helyileg inkább azt tapasztalnám, hogy egy kis irigység van azokban lakókban, akik külsőbb területeken élnek. Amit nem ér már el ez a... Illetve megnyugtatom őket, tehát azért igyekszünk mi természetesen, hogy egy belső térből indul ki egy városnak a képe, és utána viszont megyünk kifelé, tehát igyekszünk minden területen újat vinni az életbe, és újabbat csinálni. Uh-huh. Akár évről évre is egy picit változtatni? Igen. Tehát most az építőkutya 1-9 is egy ilyen, tehát most már kijebb mentünk. Uh-huh. BBK lakótelepen most csináljuk, uh-huh. Deák teret a tavalyi év folyamán csináltuk meg, ami még nincsen teljesen növényileg befejezve, uh-huh. De... Hát akkor van egy helyezkedés is tulajdonképpen, nyilván ez több lesz feladattal is jár. Igen, tehát biztosan észrevették, hogy a növény kultúránk az elmúlt pár évben megváltozott. Tehát azt, amit megszoktunk 10-15 évvel ezelőtt, más növények vannak, amik természetesen más gondozást igényelnek. Hát részünkről sokkal többlet feladatot róránk. Családi házban él egyébként? Igen. Aha. Ott van kert? Minimális kis kertem van. Tehát nekem egy kis gyepen van, egy kis sövénnyel. Azt akartam kérdezni, igen, hogy aki ugye ezzel foglalkozik napi szinten, az mennyire akar még otthon is? Virágokat ültetni, metszegetni, vagy inkább egy ilyen parkosított, füvesített? Elmondanám, tehát azért szeretem csinálni otthon, mert az inget akkor kapcsol ki. Tehát akkor az csak arról szól. Az csak saját, igen. Igen, így van. Bár ugye azt szokták mondani, hogy nem tudom, aki szellemi munkát végez, az fizikaival kapcsolódik ki, és fordítva. Itt pedig ugye ugyanarról van szó tulajdonképpen valahol. Szeretem csinálni. Na, hát akkor ez az, igazán. Akkor ez a végszó, akkor nyilván ez is látszik meg tulajdonképpen a városon. Oké, köszönöm szépen, és akkor hát jó munkát tovább. Én is köszönöm.